Még néhány aprólékos munkafázis van hátra, és remélem, hogy hamarosan készen tudok lenni a vitorlával. Mostanra maradtak a kamionponyvából készülő erősítő és rögzítő darabok. Ezek közül a legkomplikáltabb, legaprólékosabb az orrerősítés lesz, és szintén komplikált, de az orrhoz képest legalábbis így előre belegondolva egyszerűnek tűnő rész, az pedig a gerinc véghez, a sárkány tartjához kerülő szalag, ami majd a gerincruzat hivatott rögzíteni a helyén. Ehhez a darabhoz a előkészítés során levágtam egy 15x2,5 cm-es fekete kamionponyvacsíkot, és szükségem lesz hozzá 2 darab tépőzárra. A tépőzáram szintén 2,5 cm széles. A bolykos feléből a tépőzárnak egy 8 centis darabot vágok le. Ez fog majd a ponyva csíkra rákerülni. Hozzá kell majd varnom, és ezen kívül egy 5,5 centis darabra lesz szükségem a tépőzárnak a karmocskás feléből, ami pedig magára a vitorlára kerül majd rá, és egyrészt természetesen az a funkciója, hogy ennek a tépőzárnak a másik felével találkozva egy rögzítést tudjon létrehozni, a másik funkciója pedig egyben az lesz, hogy alatta lesz átbújtatva, ő fogja hozzá rögzíteni a gerincrúdat a vitorlához. Ponyvaszalagra a tépőzárat egyelőre 2 oldalas ragasztószalaggal rögzítem, és szintén fölragasztom a vitorlára ezt az egész szalagot egyben, valamint a tépőzárnak a horgos felét, mert ezt majd még meggontolom, hogy ezt tényleg akarom ragasztani, mert ennek nem biztos, hogy el akarok venni a széléből teljes 6 mm-t, hiszen ez alatt még keresztül kell majd bújnia a gerincnek. Minden esetre utána majd egyszerre megvarrom őket, hogy hozzá legyen varva a szalag is, meg a tépőzár karmos fele is a vitorlához. A ponyvának van egy fényesebb fele és egy mattabb fele, mattabb textúráltabb fele. Úgy gondolom, hogy a kész sárkányon majd a fényes felét teszem kívülre, matt felül lesz belül, és erre a belülső oldalra kerül a tépőzár. Egyszer. Az orrhoz egy 10x10 cm-es darabot vágtam le a sárga színű ponyvából. Ezt is a matt oldalával befelé félbehajtom, és ezt a félbehajtott négyzetet, hát ezt a dupla háromszöget fog majd kelleni a sárkány orrára ráaplikálni, többszörösen egy igen bonyolult mintában megvarni, és utána pedig elől a feleslegesen kilógó oldalait azt levágni.
élet csinálni, eléggé nehéz ebbe az anyagba, de azért legalább benne maradt valamennyire. Úgyhogy lesimogattam az ollónak a nyerével. Itt most magam elé tettem a vitorlát a sárkány hátoldalával fölfelé. Ide fog rákerülni a tépőzárnak a karmocskás fele, egy picikét a vitorla legvégétől beljebb. Akkor ezt a karmocskás felet, ezt így, hogy helyben nézem, ahol látom az azonos szélességű gerincerősítő Mylar csíknak a kétoldalas ragasztóval fölrakott oldalait. Jobb lesz, hogyha ide nem használok el egy 6 mm szélességű kétoldalas ragasztót, hanem ezt már csak kézzel tartom a megfelelő helyre a varráshoz. Akkor viszont a sárkány hasoldalára magát, ezt a gerinc lezáró csíkot, ezt mindenképpen föl kéne ragasztanom. Ide fog jönni, keresztirányban középre, és úgy, hogy a tépőzáras része az lelógjon róla, ez lesz majd akkor ide visszahajtható, és valamennyire mozgatható, hogy pozícionálni lehessen a gerincrudat. Ezzel nem vagyok így elégedett. Szerencsére a vitorlaanyaghoz elég gyengén ragad a kétoldalas ragasztó, úgyhogy ezt gond nélkül le tudtam hámozni és utána igazítani. Úgy nézem, hogy bár erről az oldalról középen levőnek néz ki, még mindig 1 mm-rel balra kéne eltolni. És így van most pontos átfedésben a hátoldali Mylar erősítéssel. És ennek a varrásakor is figyelni kell majd arra, hogy a szegő szalagnak a pici alagútját, azt ne zárjam le, hanem legyen hely a szegélyzsinór behúzásához. Hogy az orrerősítést hogyan lenne jó varrás előtt helyre rögzíteni, azt nem annyira tudtam még elképzelni magamban, mert hogy itt sok olyan rész lesz, ahol majd azért nyitva kell maradnia a két rétegnek, be kell, hogy lehessen jutni. De nem, az orr és más közé nem fog semmibe jutni. Szerintem akkor itt most a sárkány hasoldala van fölül, itt a hasoldalon itt nyugodtan rakhatok egy ragasztó csíkot a háromszög nagy részére, és az remélhetőleg ezeket a merev és több rétegben itt-ott lépcsős szintekbe álló anyagokat is meg fogja tartani annyira, hogy a varrásig helyben tudjon maradni.
fogom rátenni a sárkány hasára. Itt a sárkány hátán pedig annyira kell ügyelnem, hogy itt legyen hely egy tasaknak és zsebnek, ahová be fog jönni majd maga a gerincrúd, és az oldalakon ott nincsen probléma, csak varni nem szabad, de ragasztani ezt szabad, mert ebbe a dakron zsebbe kell csak belemennie majd a rúdnak. Az még az érzésem, hogy ezen a részen, ahol a sárkány hátoldala van, és ahol majd a gerincrúd fog bejönni ez alá az orrerősítő alá, itt én jobban járok, hogyha lenyisszantom ezt a darabkát innen a négyzet széléről. Ez nincsen benne a tervben így kifejezetten, de ránéztem a mintasárkányomra, ahol puskázni szoktam, hogy hogyan van elkészítve, és legalábbis aki azt készítette, az szintén ugyanezt csinálta, tehát nem lehet egy teljesen ördögtől való ötlet, úgyhogy ez egy ennyivel kisebb darab legyen, hogy ennyivel kényelmesebb legyen majd betolni rajta a gerincrudat, de azért lehet egy kicsivel ez a vágás pontosabb. Legalábbis valamennyire fogja a ragasztó. Átmenetileg föl van helyezve az orr és a falok erősítése, illetve lezárása. A mai adásban nem sok munka fért bele, úgyhogy tanulságos sem sokat tudok levonni belőle. Azt azért leszögezhetem, hogy az orr erősítő foltnak a csücskét gerinc felőli oldalon tényleg érdemes levágni. Legközelebb azt fogom megmutatni, hogy hogyan húztam be a sárkány kilépő élébe a szegény zsinórt. Addig természetesen ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.